Sziasztok srácok, üdvözöllek benneteket a mai videóban. Ma a kis turingot fogom folytatni, remélhetőleg az epizód végére még egy motor is bele fog kerülni, de erre most még nem vennék mérget, egyelőre az elejével kínlódok. Habár már egész jól illeszkedik, de azért itt-ott vannak problémák. Mutatom. Kezdjük mondjuk azzal, hogy itt a bal oldalon egész jól illeszkedik, mert az irányjelzőnél is, a sárvédő végénél is, ahol a lökhárítóval összeér, jó, mondjuk itt még kell rajta egy kicsit variálni, de az ajtónál is egész jó. Úgy a hézag is tök jól kijön. A bal oldalon, jobb oldalon, itt is egész jól összejön az ajtóval, nincsen vele igazából különösebben gond, szépen benne van a síkban is, az irányjelzőnél is megint csak jó. Itt a lökhárító egy kicsit lentebb van, de ezen még lehet állítani a konzolon föl-le, azzal se lesz különösebben gond. Ami viszont gond, hogy ez a kis fül, ez túlságosan kifelé áll, és hát ez nem olyan, mint a fém, hogy majd fogom és elhajlítom, hanem ezt fogom és letöröm a francba gyakorlatilag, de azt meg nem szeretném. Tehát, hogyha van valami ötletetek, hogy ezt a kis fülikét, ami karbonból van, ezt hogy tudnám úgy elhajlítani, hogy ne törjem szana szét, akkor írjátok meg nekem a kommentben, hogy mégis mit kellene vele csinálni, de az is lehet, hogy egyszerűen csak rövidebbre fogom vágni, és utána mindenki happy. A másik gondom az annyi lenne, hogy hát a motorháztető csálé. Nem középen van. Hát, ha megnézem, akkor ott egy kicsit balra áll, ott meg nagyon balra áll. És az egészet el kellene jobbra vinni. Igen ám, csak hogy a zsanér az már teljesen el van mozdítva. Hát ennél jobban nem lehet jobbra vinni. Én szerintem egy megoldás maradt, innen egy kicsikét csiszolok ki, hogy jobban el lehessen vinni a motorháztetőt. Hát most így, ha szembeállok vele, akkor jobbra, hogy szépen passzoljon. Mert most annyira el van csúszva, hogy itt ilyen csúnya nagy a hézag, itt meg ilyen csúnya keskeny a hézag. Hát ezzel még el leszek egy darabig, de azért már jól halad. Na, úgy látom, tegnap óta ezt se csinálta senki. Akkor folytassuk. Hátra van még mindig a motorháztető zsanéroknak a kis csiszolása. Megpróbálom beállítani a motorháztetőt, aztán szerintem a lökhárítót egyelőre hagyom, úgyis másik megy rá, de erről majd egy későbbi videóban lesz szó, úgyis fogjátok látni, hogy miért. A probléma ugye abban áll, hogy a motorháztetőt el kellene vinni erre, de hát nem olyan sokat, tudom is én 2-3 mm, de ahhoz innen, ebből a részéből ki kell csiszolni, ugyanúgy ezen az oldalon is, ebből a részéből, alul is, fölül is.
csiszolással egyelőre meg vagyok, de hadd mondjam el, ha már így megragadjuk az alkalmat, a nap tipjét is. Ha ilyen munkát csinálsz, lehetőleg takard le a környékét, mert minden egyatt a forgács. Kicsit könnyebb lesz utána a takarítás. Ezek most már elkészültek, kicsit meg lett bővítve mind a két oldalon. Próbáljuk fel rá a motorháztetőt. Oké, na nézzük! Hát így elsőre pont az ellenkezőjét értük el, mint amilyen volt. Most ezen az oldalon lett elég szűk a hézag, végig, és ezen az oldalon lett olyan széles hézag, mint a másik oldalon volt. Így most már aztán egy dolog maradt hátra, valahogy meg kell felezni a kettőt. Végül összeállt az M3 Touring eleje, egy kicsit megküzdöttem vele, lehet, hogy úgy tűnik így a videóról, hogy ez ilyen aránylag gyorsan menő történet, de azért 2 napig ellagóztam vele, amire így sikerült beállítani, amire 68-szor kicsavaroz, visszacsavaroz. Nem mondom, hogy így is teljesen tökéletes, az első lökhárítót inkább nem bántam tovább, mert úgyis másik fog majd rákerülni a végén. De azért nagyon örülök az eredménynek, mert szerintem amennyire lehetett beállítani, azt sikerült beállítani, amit ki lehetett hozni belőle, azt kihoztam. Nézzük, milyen lett a végeredmény. A hézagok mind a két oldalon jók lettek a sárvédőnél, most már a motorháztetőnél is elég szépen fut. Itt annyi látható igazából, hogy elég egyforma a hézag egészen idáig a tetejéig, ott egy picit kiszélesedik a jobb oldali sárvédőnél. Itt az ajtónál elég jól fut végig a hézag, jó lett az irányjelzőnél is. Végül lecsiszoltam egy picit a kis fülből, aztán az is passzol most már, motorháztető is jó lett. A lökhárítón lehetne még itt állítani egy kicsit, de ezzel most nem foglalkozok. Itt a bal oldalon szintén jó lett. Hasonló a helyzet a hézaggal a motorháztető mellett. Itt is körülbelül a felső 20 centig olyan szépen egyenletesen fut, aztán egy picit kiszélesedik, de azt gondolom, hogy ennyivel még férjhez mennek a lányok. Az ajtó mellett itt van rajta egy kis nyitás, ez benne van sajnos a mintában is, a fém mintában, amiről a karbonsárvédők készültek. Hát itt a hegesztés, ugye ezt a vesét előrébb kell egy kicsit mozdítani, és a hegesztés elhúzta a lemezt. Belül a felfogatások is elég jól rendben vannak. Csavarhelyek szépen stimmelnek, bal oldalon. A jobb oldalon is majdnem. Még az is jó. Itt egyedül ez az egy, ahol egy picit még kell rajta bővíteni, de utána ez is jó lesz. Hát erre az egész összerakásra, felrakásra, illesztésre azért van szükség, hogy megnézzük mi hogy passzol, bővítünk a zsanéron, kicsit bővítünk egy-két csavarfelfogatási helyen, hogy amikor összeáll és látjuk, hogy na ez így jó,
nem kell rajta már változtatni, akkor nyugodt szívvel el fog menni a fényezőhöz, és amikor majd visszajön, akkor tényleg csak fel kell rakni, nem kell már rajta csiszolni semmit, és legalább nem fogjuk összeverni a fényezést. Hát igazság szerint most kellene a díszlécet és az irányjelzőt befaragni a sárvédőbe, mert ugye, ahogy látod, az M3 sárvédőben egy kicsit hosszabb hely van a díszlécnek, így aztán a saját Touring díszlécet kell ide kialakítani úgy, hogy bele kell faragni az irányjelzőt, de persze megoldható, csak egy kicsit játszani kell vele, meg vágni kell rajta egy kicsit nagyobb lyukat. Minden megoldható, csak erre most az a baj, hogy nem nagyon lesz idő, ugyanúgy nem marad idő a rácsra sem, mert vasárnap már jönnek a motort bekötni, és addigra benne kellene lenni a motornak, a benzintanknak, a benzincsövezésnek, mindennek. A fékkel egyelőre nem foglalkozunk, az most nem érdekes, csak odáig legyen meg, hogyha a vezetékelés kész, akkor pöcröf tudjon indulni a technika. Ezzel kell folytatni. Úgyhogy most egyelőre az eleje készen van, ennek nagyon örülök. Igaz, hogy 2 napot eljátszottam vele, amire sikerült így összeállítani, de mindenképpen be akartam állítani, hogy megnézzem, hogy passzol a sárvédő. Szerintem tök jó lett. Remélem nektek is tetszik, hogyha tetszik, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Viszont most már folytatni kell a motorbeszereléssel, meg a többivel. Gyerünk! Ha már 2 nap alatt normálisan sikerült az egész elejét összerakni, akkor mi lenne, ha 10 perc alatt szétszednénk? És közben megmutogatom, hogy hogyan kell úgy beállítani a lökhárítót, a lámpákat, stb., hogy azok biztos, hogy jól álljanak, vagy ha esetleg van rajta valamerre egy kis lógás, ferdeség, akkor azt hogy tudjátok kiküszöbölni. Nézzük! A motorháztető felfogatási pontokat a zsanérokon néztük már az előbb, hogy lehet egy kicsikét bővíteni, arra szerintem ne is pazaroljunk több időt. A fényszórókon van némi állítási lehetőség itt felül, a füleknél, illetve lent a keretnél. Mindjárt leveszem őket, és akkor meglátjuk. A fényszóróknak van egy kis alsó kerete, ezeken 2 ponton lehet állítani. Ott az egyik felfogatási pont, illetve ott a másik. Ez ad némi kis játékot, hogy fel-le, jobbra-balra egy picit tudjunk vele mozdulni. Most nézzük a lökhárítót. A lökhárítót ez a karbonmerevítő tartja, ezen is lehet egy picikét állítani. Itt van belül 3 csavar. Ezeken lehet állítani, de úgy, hogy először itt van felül egy popszegecs, illetve itt van alul egy popszegecs, amit ki kell venni, és utána, ha meglazítod ezt a 3 csavart, bocsánat, 2-t, egyik, illetve a másik, akkor egy kicsit lehet ezzel is jobbra-balra felle mozogni. Látod? Kicsit külön lehet még az árhíddal is játszani, akár itt felül, egy picit, hogy kicsit balra, kicsit jobbra a tetejét, van egy kis állítási lehetőség. Ugyanúgy itt lent is, itt is van egy picike kis lehetőség felle, jobbra-balra menni vele, úgyhogy egész jól össze lehet rakni az egész elejét, csak tényleg az, hogy idő kell hozzá, rengeteg idő. Mindent kipakoltam a motortérből, lehetne már beszerelni a motort, viszont van egy olyan probléma, amire nem gondoltam, hogy hát ezen a motoron még nincsen váltó. Váltó nélkül pedig szerintem, de javítsatok ki, ha tévedek, szerintem maximum csak az önindítót lehet majd egy kicsikét megmozdítani, azon kívül más nem nagyon. Úgyhogy ezt most egyelőre félre rakom, amíg rakok rá egy váltót, viszont hogy ne pazaroljam az időt,
kipakolom a belsejét. Úgyis ki kell, hogy jöjjön még a műszerfal, a műszerfaltartóvas, ki kell, hogy jöjjön a klímabox, a középkonzol, a szőnyeg, a kábelezéshez kelleni fog a hely. De mielőtt még belevágnék a belsejébe, mondjátok meg, de őszintén, szerintetek megtartsam a tetősint, vagy inkább levegyem, és maradjon helyette csak egy díszléc? Melyik jobb? Tetősinnel, vagy tetősin nélkül? Írjátok meg kommentben. Műszerfalból mindent sikerült kiszedni, mondjuk sikeresen eltörtem a középső szellőzőt, de nem érdekes, majd kicseréljük. Általában borzasztó nehezen szokott kijönni. Kijött a középkonzol is, most már tulajdonképpen a következő lépés, lehet kiemelni a műszerfalat. Vagy mégsem? Az A-oszloptakarók úgy néz ki, kimaradtak. Azért vannak itt is finomságok. Hát azért kell egy picit bontani, mielőtt elkezdünk építkezni. Na, kikerült a műszerfal, most már egy kicsit elfelejtettem, hogy kell kiszedni, úgyhogy ezzel is sikerült picit megkínlódni, de nem érdekes. Találtam még itt ilyen fura vezetékeket, amik így ilyen nem tudom hova tartoznak, meg mit csinálnak, valószínű, hogy lesz majd egy kis köpködés vezetékelés közben, hogy először le kell szedni róla azt, ami nem odavaló, és akkor utána kipótolni azzal, ami valójában kell. Halvány fogalmam sincs például ez az USB mire való itt, de igazából olyan túlságosan nem is érdekel, mert úgyis kidobáljuk belőle. A lényeg az, hogy most már üres, jöhet ki a következő körben a műszerfaltartóvas, a klímabox után a pedálok és a szőnyegek, aztán kész is a hely. Most viszont úgy néz ki, hogy be kell fejezzük. Sajnos nem sikerült a motort betenni, hiába szerettem volna nagyon, de legalább most már megvan, hogy mivel kell folytatni nála. Ha kíváncsi vagy rá, hogy a következő videóban bekerül-e a motor a helyére, és vajon beindul-e, akkor mindenképp iratkozz fel a csatornára, és tarts velem a következő videóban is. Ha tetszett ez az epizód és ez a kis kínlódás, akkor mindenképp nyomjatok egy lájkot. Ha bármi kérdésed van az építéssel kapcsolatban, vagy elakadtál a saját turingoddal, akkor nyugodtan írd meg kommentben, és megpróbálok segíteni, vagy esetleg a többiek is tudnak segíteni. És egyébként találkozunk a következő videóban. Sziasztok! Lehet, hogy úgy tűnik így a videóról, hogy ez ilyen aránylag gyorsan menő történet, de azért 2 napig ellegóztam vele, amire így sikerült beállítani.